Szeretettel köszöntelek benneteket, én Sziklay István vagyok, ugye az ELTE-nek vagyok tanára, illetve a Magyar Máltai Szeretetszolgálatnak a munkatársa. Amivel készültem a mai napra, az az, hogy a konferencia üzenetéhez hogyan tudok kapcsolódni, illetve mindazt, amit akár oktatóként, akár gyakorló szakemberként látok, azt hogyan tudom összesűríteni fél órába, és abba, hogy én mit tudnék. Szóval, amikor magunkról gondolkozom, akkor hogyan gondolkozom, és hogyan próbálnám meg azt, hogy meg tudjunk erősödni, meg tudjunk maradni, tudjunk fejlődni. Látjátok fönt, hogy vettem egy idézetet a mai konferencia üzenetéből, ugye a múlt terheivel és tanulságaival érkezünk, reflexió, hogy Csenge is mondta ezt előtte, vajon mennyire vagyunk alkalmasak, mennyire nézünk szembe ezekkel a dolgokkal, még a kényelmetlenek is néha. A másik pedig, hogy a jövőnk nincs megírva. Ez jó hír is, meg rossz hír is, nem tudom, attól függ, honnan nézzük, azt gondolom. És azt is gondolom, hogy csak együtt írhatjuk meg, tehát valóban szükség van párbeszédre, valóban szükség van szakmai fórumokra, eszmecserére. Mielőtt tovább mennék, kérdést szeretnék hozzátok föltenni, látjátok. Az egyik, és arra kérlek benneteket, hogy emeljétek fel a kezeteket, akkor, hogyha azt gondoljátok, azt érzitek, azt tapasztaltátok az elmúlt 12 hónapban, hogy a szakmai autonómia erősödött. Akár a te sajátod, akár a szakmaira gondolva. Tegye fel az a kezét, ne szégyenlősködjetek. 2-en, 3-an, 4-en, 5-en. Aha. Jó, fontos, szerintem van, bár a többség nem tette föl a kezét. A másik, ami két kérdés, hogy ki az, aki nagyon megbecsültnek érzi magát? Szintén vannak jelentkezők, bár nem túl sokan, sajnos. Ki az, aki mondjuk így legalább kicsit megbecsültnek érzi magát? Ez már jobban lehet vállalni, igaz? Aha. Többen vagytok, bár még mindig úgy érzem, nem csinálunk ellenpróbát, hogy kevesebben vagytok, akik ezt érzitek. Szóval azt gondolom, hogy a dolgunk van ezekkel a dolgokkal, és most már szerintem látható, hogy ezt helyettünk nem fogja más megcsinálni, kiharcolni, végig gondolni. Ezen a talajon állva a mai nap szerintem nem csak ünnep, de az is. Pont azon gondolkoztam, amikor készültem ide hozzátok, hogy ezekben a nemzetközi, például szociális munkásnapokban az is a jó, hogy egy picit megállni, és azt mondani, hogy nem vagyunk egyedül. Tényleg. Tehát, hogy ez egy olyan szakmának vagyunk a kollégái, ami világméretű, amiben nagyon sok tízezren vannak, több százezren dolgoznak. És azt is gondolom, hogy ez egy kollektív cselekvésre hívás, a szakma megbesültségének és autonómiájának a megerősítésére vagy visszaállítására. Érzésem szerint én nagyon tudtam kapcsolódni a mai konferenciához, hogy szerintem is egy határvonalon állunk, azt gondolom. Sok szempontból gondolom ezt. Ahonnét én látom, és lehet, hogy provokatív vagyok, és akkor majd vitatkozzunk, hogy szerintem hiányzik a szakmai autonómiánk, és ez nem csak, hogy hiányzik, hanem egy folyamatos eróziója, egy gyengülése tapasztalható az elmúlt időszakban. Ez pedig a hatékony munkát gátolja. Tehát azt gondolom, hogy a továbblépés szempontjából kulcsfontosságú a megerősítés országos szinten is, és helyi szinten is mindegyik szint fontos. Nem feltétlenül járnak kéz a kézben. Erre azt gondolom, hogy a szekciók egy része például iszonyatosan jó válaszokkal fog, vagy dilemmákkal fog, vagy tapasztalatokkal fog gazdagítani bennünket, hogy van, amikor ez kéz a kézben jár, és van, amikor nem. A másik pedig, hogy a Covid óta nagyon divatos lett a fogalom, már egyébként előtte is, ez az ellenálló képesség, hogy vagyunk mi magunk, mint szakma. Igen, ebben az előadásban félretettem az ügyfeleket. Örültem, hogy Csenge ezt behozza is, hogy róluk volt szó. Én most tényleg úgy magunkról gondolkozom ebben a dologban. Az kérdés, hogy hol van a mi szakmánk ellenálló képessége, megküzdési képessége önmagáért,
az autonómiájáért, az elismertségéért, és hogy tudjuk-e azt a funkciókat, amit Kati is mondott a bevezetőben, hogy képesek vagyunk-e összetartani a társadalmat, vagy kapocsnak lenni, ezt a funkciónkat betölteni, vagy elfelejtettük. Elfelejtették velünk, mert a kontroll erősebb, mert az erőforrásaink gyengék, és így tovább. De azt gondolom, hogy az tényleg kulcsfontosságú, hogy képesnek kell lennünk embereket és rendszereket is összekötni. Embereket is, egyre összetettebbek és egyre nehezebbek a problémák, amikről beszámoltok, hogy találkoztok a mindennapok során, de a rendszereket is, akár az oktatás, akár az egészségügy, akár a foglalkoztatás. Nem tudom, az elmúlt 10-20 évben nem hallottam azt, hogy foglalkoztatás és szociális, mintha nem lettünk volna, vagy nem lennénk egy platformon. Egészségügyet sokkal inkább, és az oktatást is. De hát még van az igazságszolgáltatás, és így tovább. A Nemzetközi Világnap, amikor megnéztem azt is, hogy mi az, ami a szociális munkások nemzetközi szervezetének az üzenete, jól illeszkedik ide, azt gondolom, mert kohéziót, bizalomépítést kér, illetve közösségépítésre, vagy közösségi felelősségvállalásra, és rendszer szintű együttműködésre hív. Amikor én de nem tudom megmondani, hogy miért ilyen programadó lettem, csak tényleg ezt érzem, hogy valahogy azt gondolom, hogy igen, nyilván a választások most sok mindenkiben sok kérdést vet föl, de nem ez az elsődleges. Az az, hogy mik azok a hívószavak, amikkel dolgoznunk kell, és én ebben a kettőben találtam meg, hogy autonómia és együttműködés. Az autonómia, ami nem izolációt jelent, nem bezárkózást jelent, nem magára maradottságot jelent, hanem valóban az értékeire büszke, az eredményeit felmutatni tudó, bajba vagyunk ezekkel, önálló területként tudjuk megfogalmazni magunkat, mindazokkal a belső töréspontjainkkal együtt, amikről nem szívesen szoktunk beszélni, vagy nem beszélünk, de úgy morgunk róla, szerintem itt is lesz kint a kávészünetekben, és itt tovább. Hogy vagyunk egyházi és nem egyházi fenntartók, hogy vagyunk alapszolgáltatók és szakellátók, hogy vagyunk egyetemi doktorátusokkal rendelkező szociális munkásonként és olyan segítő szakemberekként, akik nem felsőfokú végzettségűek, ám iszonyatosan fontosak, és kollégáink, hogy vagyunk egymással. És az együttműködés szintén ilyen. Mikor tovább mentem ezen a gondolaton, és ezen molyoltam, gondolkoztam sokat, hogy ebbe a 3 pillérben rendezetten, amit itt láttok a szemből nézve a bal oldalon, képzelem el, vagy azt gondolom, hogy ez egy jó gondolati fogódzó lenne ahhoz, hogy milyen területeken lenne szükségünk megerősödésre, fejlődésre. Ugye az egyik ez a szakmai autonómia szintje, a második pillér úgy hívtam, hogy intézményi reziliencia, vagy intézményi megküzdő képesség, ellenálló képesség. Nem úgy ellenálló képesség, hogy mondjam, hogy semmit és senkit nem engedek be, hanem bezárkózom, hanem képes vagyok megmaradni krízisek közepette úgy, hogy az egész társadalom azt érzi, hogy 2010 óta legalább egyik krízis jön a másik után, nincs idő felépülni, nincs idő kicsit levegőzütni. Ismerős ez azoknak, akik a rendszerváltozás utáni sűrű 1, 2, 3, 4, 5, 7 évben a közösség vagy a közpolitika szintjén mozogtak, vagy egyszerűen elszenvedték a változásokat, de valami hasonló most is megfigyelhető. A harmadik pedig a társadalmi elismertség szintje. Nyilván kötődnek, kapcsolódnak egymáshoz, de azt gondolom, hogy ez 3 olyan terület, amely önmagában is megerősítésre szorul, és nem gondolom, hogy bármelyikünk képes arra, hogy mindegyik területen egyformán és így tovább, de hogy megosztva az erőinket, erőforrásainkat, kapcsolatainkat, tudásainkat, mind a 3 területen próbáljunk meglépni, azt meg azt gondolom, hogy iszonyatosan fontos lenne a fejlődésünk, a megmaradásunk, stb. Szempontjából. Az oszlopok azt jelzik, hogy a beavatkozás szintje, vagy amiről azt gondolom, hogy ott dolgunk van, az
Címezhető egy szakmapolitikai fókusznak, tehát, hogy mi az, ami a szakmapolitika, mi az, ami a közösségi, társadalmi környezet, társadalmi fókusz, és mi az, ami egy intézményi, ha úgy tetszik, saját hatáskörben. Te most itt belül meg tudod csinálni, vagy törekedj arra, hogy csináld meg. Ezekhez írtam különféle olyan, feladatokat, vagy tevékenységeket, amelyek nyilván nem az én saját agyszüleményeim, hanem olvasva, tapasztalva, látva, hallgatva, azt gondolom, hogy ezeket megfogalmazzátok. Ez nem tett most más, ilyen pimasz módon, mint hogy egy keretbe próbáltam rendezni azt, hogy valahogy segítsen eligazodni, ezzel a reménnyel készültem a mai alkalomra. Provokatív, tudom, de mégis, és mondom, ez nem új keletű. Amikor azt mondom, hogy szakmai autonómia és szakmapolitikai fókusz, azt gondolom, hogy elő kell újra venni, hogy legyen köztestületi státuszunk. Kamara, vagy kar, mindegy, hogy hívják. Nem könnyű, és nem én mondom ezt először, én csak csendesen újra kihangosítom, hogy igen, kellene. Ne adjuk föl. De ennek integratívnak is kell lennie, vagy meg kell próbálni integratívnak lennie. Minden szolgáltatásunk és mindenki kollégánk, aki ezen a területen dolgozik. A szakmai sztenderdek, mindenkire érvényes etikai kódex megerősítése, megint csak. Elfogadja mindenki az etikai kódexet? És tudom, hogy ez nehéz, tehát könnyen mondom azt, hogy akkor hajrá, de ez megint csak egy olyan, ami alapot, keretet ad nekünk arra, hogy legyen mire hivatkozni, legyen mihez kötelezően alkalmazkodni. Igen, ezzel azt gondolom, hogy például egy köztestületi státusz, amelyhez ugyanúgy, mint a pedagógus kar, ugyanúgy, mint az egészségügy esetében, aki ezen a területen dolgozik, emberekkel dolgozunk, emberek életével dolgozunk, csak nem olyan hamar érkezik a visszacsatolás, de ugyanúgy emberek életével dolgoztok. Ugyanúgy. Nem fogom tudni mindet elmondani most, de azért még kiragadnék példákat. Amikor a szakmai autonómiáról és a közösségi fókuszról beszélünk, akkor az a kérdés, hogy vajon az érdekképviseletünk, mi magunk helyi szinten, országos szinten megfogalmazzuk-e, hogy mit és miért tesz a szociális munka. Ez világos-e mindenkinek? Vagy csak akkor találkoznak velünk a médiában, amikor abuzálás, amikor botrány van. Sugalmazzuk-e, megfogalmazzuk-e ezt a képet? Mit és miért tesz a szociális munkás, és azt is, hogy mit és miért nem hajlandó tenni. Nem fog tenni soha. Vagy nincs ilyen? És legyen ez egy közérthető narratívával. Tehát valóban úgy, hogy ez ne szakszöveg legyen, ne használjunk olyat, hogy reziliencia, nem tudom ki volt az, aki odaírta, ugye? A szakbarbárság. És annak az üzenetnek a közvetítése, hogy amit mi csinálunk, amit ti csináltok, azok szolgáltatások. És valóban, ahogy mondtátok előttem is, ez befektetés a jövőbe. Ez teljesen elfogadott, teljesen legitim, hogy enélkül nincs társadalom, nincs gazdaság, újratermelés. Ez nem csak egy olyan, hogy ha marad pénz, akkor majd jut is, csúran is, cseppen is. Vagy amikor az intézményi fókuszról beszélünk, akkor például ez a szakmai autonómia megjelenik, ez megint csak olyan, amit már egy fenntartóként, integrált intézményben dolgozóként mennyire teszünk meg, hogy például a döntési jogkörök és erőforrásgazdálkodás. Ugye? Van-e egy vezetőnek, telephelyvezető, egységvezető autonómiája? Szakmailag, pénzügyileg. Vagy a WC papírt is a ding-ding-ding 4. szint rendeli majd meg. Ez megint csak olyan, ami magunk itt belül megcsinálható. Előre lehet lépni benne. Ne várjunk ehhez. A csodára, vagy a nem tudom én mire. Van-e ilyen etikai mozgástér?
Felvetünk etikai dilemmákat. Beszélünk-e olyan látszólag nagyon absztrakt dologról, hogy akkor a méltóságot mi hogyan is szolgáljuk itt belül? És nyilván a szupervízió intézményesítése, amit úgy imádok, hogy mindannyian hangsúlyozzuk, hogy kell, de ha tényleg ott a lehetőség is, és csinálni lehet, akkor már nem vagyunk annyira, azt már nem szeretjük annyira. És nem, egyébként vezetőként se szeretjük annyira, nagyon gyakran, és kollégaként sem. Tudom, hogy most túlzok, de nem nagyon. Tehát, hogy azokat a dolgokat építsük be, amik viszont építenek bennünket, és igen, kell ahhoz, hogy karban tartsuk a saját személyiségünket. Ugyanígy végig tudjátok olvasni, hogyha ez érdekel benneteket, hogy például egy intézményi ellenálló képesség szintjén én ide illeszteném be azt, hogy igen, a finanszírozás. Ami finanszírozásnál fenntarthatónak kellene lennie, tudom, könnyen beszélek, nem én vagyok a pénzügyminiszter, de akkor is. Tehát fenntarthatónak és teljesítményarányosnak kell lennie. Azért a kutatások azt mutatják, hogy mi is pénzből élünk, és igenis a pénz mozgat bennünket. Hogy mit fejlesztünk, hogyan fejlesztünk, merre lépünk, és mi az, amit kevésbé veszünk figyelembe. De hogy legyen ez egy teljesítményarányos finanszírozás, és erre vannak lépések egyébként. Ráadásul pont a szociális terület az, ahol szerintem a legtöbbféle finanszírozásra jelent. Tehát mi mindent kipróbáltunk, ami létezik, ha nem, akkor azt majd hamar megpróbáljuk. Tehát van tapasztalatunk. Bátrabban lehet ebben, azt gondolom. Nem elhanyagolható, nem elhagyható nyilvánvalóan a dolgozók anyagi megbecsültsége. Látszik, ugye, igen, az egészségügyi béremeléshez képest az oktatás, a pedagógus, pontosabban a köznevelés. Egyetemi oktatóként ezt nem annyira érzékeljük, de ez legyen most itt a mi gondunk. Tehát, hogy a dolgozók anyagi megbecsültsége az hol és hogyan van, ezt hogyan lehet visszatornázni, megerősíteni, kiharcolni. Szakszervezet helye, szerepe ebben. Illetve jó minőségi és elérhető képzések egyetemen is, de szakmában is. És ez tényleg olyan, és megint csak tudom, hogy könnyen beszélek, az, ahol munka mellett, ilyen leterheltség mellett, nem csak vezetőknek. Hogyan lehet ez? Ha az evidens, hogy egy számítógépet karban kell tartani, egy buszt, egy autót, bármit, akkor mi magunkat miért nem gondoljuk annyira evidensnek, hogy karban kell tartani magunkat? A közösségi fókusz egy intézményi szinten. Tehát mi az, ahol kis túlzással a nagy politikától függetlenül egy intézmény, egy fenntartó szintjén is lehet és muszáj szerepeket vállalni, vagy megerősíteni. Partnerség a társágazatokkal. Partnerség, ez megint az autonómiához és az együttműködéshez kötődik. Hol tartunk most ebben? Nem kéne visszaerősíteni azt, hogy ne csak nekünk adjanak megrendelést? Hanem mi magunk merünk-e megrendelőként az egészségügyi ágazat felé, a foglalkoztatási ágazat felé, a köznevelés felé, az igazságszolgáltatás felé? Lehet folytatni még a közszolgáltatásokat. Hol van az, amikor mi azt mondjuk, hogy nektek így és ezt kellene tenni? Nem pedig azt hallgatni, hogy nektek, vagy nekünk, szociálisoknak mit is kellene tenni. Partnerség, egyenrangúság. Felveszik-e velünk a szemkontaktust? Néha ennyit jelent a mindennapokban. Ugye? Nem csak az ügyfél és a szociális segítőmunkás esetében, hanem amikor egy másik doktorral beszélgetünk. Beszélgetünk-e? Vagy meghallgatjuk a közlést? Közösség és önkéntesek bevonása. Tudom, hogy ez például megint csak egy olyan terület, ahol nagyon sok szervezet, nagyon sok kolléga tudatosan és szisztematikusan és nagy léptékben csinálja ezt, de jó néhányan vagyunk olyanok, akik hallani nem akarunk az önkéntesekről. Csak a macera, csak a baj. Van vele, meg egyébként se jön senki be az intézményeinkbe, mert ott még valamit látni fog, és elvisz magával. Pedig ahhoz, hogy egy közösségi fókusz és megerősítés legyen, szerintem elengedhetetlen,
És ugyanígy közösségi erőforrás térképezés. Nem csak az önkéntesség, hanem egy adott intézet környezetében, egy adott szolgáltató, egy adott település esetében össze tudunk-e kapcsolódni, fel tudjuk-e mérni, jelen vagyunk-e ezen a szinten is. A társadalmi elismertség, ami nem azonos, mint a szakmai autonómia, és nem csak azt jelenti, hogy akkor pénzt ide többet még, hanem ennél többet jelent. Abban azt gondolom, hogy szerintem ki kell mondani, hogy központi állami felelősségvállalás kell, nem engedhető el. Át lehet priorizálni, és nem mi vagyunk azok, akik a közpolitika megmondói vagyunk. De az, hogy az állam felelősségvállalása a szociális problémák kezelésében kulcsfontosságú, az nem elengedhető. Bármit is tegyünk, a legtöbb erőforrás pénzben is, szabályozási erőben is ott van, és ez nem adható le. Vagy ha ez eltűnik, akkor az hiányozni fog. Kényelmetlenebb szokott lenni nekünk nyilvános elszámoltathatóság, vagy átláthatóság, még ezen is gondolkoztam. Mi magunkról, a saját tevékenységeink mennyire transzparensek. Nem az aftos történetek megosztása. Mert az emberi méltóság, mert az, hogy olyan problémás helyzetekkel találkozunk, ahol kiszolgáltatottak az emberek, és nekünk magától értetődően segíteni kell, és mindezt egy védő környezetben, az természetes. De az, hogy mi az, amit cserébe azért a pénzért kap a társadalom, ami az adóforintokból, ami a térítési díjakból, ahol van, és itt tovább befolyik, abban is van dolgunk. Nem szoktunk erről beszélni. És megint csak visszatérve a közpolitika formálás, az adat- és tényalapú tervezés, illetve elszámolás, beszámolás. Ne csak a hitek, a hiedelmek. Nem azok ellen beszélek, de a számokról. Arról igen. Hány ügyfelünk van, ez a 700 000 például? Durván, ugye? Milyen típusúak, hogyan, és így tovább. Ugyanígy talán ebben a logikában érzitek, hogy mondjuk egy közösségi fókusz és társadalmi elismertség esetében az, hogy egy lakossági részvétel, egy közösségi párbeszéd helyi szinten is. Amikor abszolút ott van az előítélet, hogy nem tudom, Úristen, támogatott lakhatást létesítenek a mi utcánkban. És hogy ma már nem hülye fogyizunk, bocsánat, érte tényleg, hanem nem való ez nekik. Rejtettebben, puhábban fogalmazunk, elegánsabban. Hogy nekik nem lenne jó, ha ide költöznének hozzánk. Beleállunk ezekbe a közösségi párbeszédekbe, dialógusokba. Vagy, bocs, hogy élünk, arrébb megyünk, csak működgessünk. És ugyanúgy, ami megint csak velünk volt egy pár évtizeddel ezelőtt, és kevéssé van eszközünk, terünk, módunk, az, hogy a közösség fejlesztésébe belelépünk-e, tesszük-e. Szerintem egy csomóan teszitek, de hogy például ezt tudatosabban. Ne szoruljunk vissza a falaink közé. És az intézményi fókusznál például az intézményi ellenálló képesség vagy fenntarthatóság esetében az, hogy odafigyelünk erre, akár a szolgáltatási rendszerünk szintjén, hogy a munkateher megosztása egyenlő-e. Vagy tologatjuk a problémát, ez is gyakoribb, én azt érzékelem. Tehát azt gondolom, hogy erről is kell és érdemes beszélni, esetmegbeszélő csoportokon keresztül, helyi kerekasztalokon keresztül, és itt tovább. De tudunk-e szóba állni egymással? Hajléktalan ellátásban dolgozó, a pszichiátriai betegekkel foglalkozóval, és így tovább. Van-e? Pedig mi ugye mondjuk így, hogy körülbelül egy nyelvet beszélünk, vagy kellene, hogy beszéljünk ebben a dologban. A szervezeti kultúra támogató-e, vagy kontrolláló? Te magad akár, hogyha vezető vagy, és most nem csak az, hogy nem tudom hány embernek vagy a munkadója, a közvetlen kollégáiddal például. Mennyire vagy egy támogató szervezeti kultúrában? Ez nyitott-e? Lehet-e problémafókuszon beszélni? Van ennek tere, helye, ideje?
módja. Valós nyitottság. Ez is olyan, hogyha van, igen, segít azt gondolom, hogy erősebbek legyünk és megerősödjünk. Vagy a team alapú esetmenedzsment. Ez is már lerágott sont, szerintem már mindenki fel tudja mondani, hogy team munkában dolgozunk és így tovább, de tényleg tudod-e ezt tenni? Meg azt se felejtsük el, hogy hány olyan egyszemélyes szolgáltatás van, ahol mondjuk családsegítés, gyerekjólét egyedül küzd. De néha azt látom, hogy egy nagyobb szervezetben is lehet egyedül lenni, baromira lehet egyedül lenni. Tehát, hogy ezt tesszük-e. És igen, kiégés megelőzés. Az megint csak egy olyan, amivel foglalkoznunk kell. És az intézményi fókusz esetében, ami a társadalmi elismertséget segítheti, azt gondolom, vagy a helyi közösségbe való beágyazottságot, az részben egy eredménykommunikáció, a mikro történeteken keresztül. Mondom, nem szaftos, nem is tudom, ki mondta ezt, hogy nem ilyen szociopornó. Tehát ez nem az a műfaj, nyilván. Csomóan úgy, igen, hanem az, amikor ezt megfelelő hitelességgel, a szakmánk eredményeit, a szolgáltatásaitok eredményeit bemutatva, kommunikálva lehet szólni a közönséghez. Menj haza, vagy nézd meg, nyisd ki a saját Facebookodat, mármint az intézményét van, vagy az internetes oldalt, hogy mi az, amit kommunikálsz magadról a külvilág felé. Ez megint olyan, ami nem nagy politika, hanem az, ahogyan te mutatod magad. Az, hogyan van. És ez megint csak olyan, ami változtatható. Tehát ez nem feltétlenül pénzkérdés. Illetve az, hogy az ügyfelek bevonása a szolgáltatás tervezésbe. Akár a döntéshozatalba. Messze-messze nem ördögtől való. Megint csak olyan, ahol tudunk lépéseket tenni ennek érdekében, vagy ez, ha úgy tetszik, saját hatáskörben megcsinálható. És ez volt az a kör, ahol azt próbáltam, hogy ez a táblázat, ahol tényleg ezt próbáltam végig gondolni, hogyha a jövő felé haladunk, hogyha az a jövő egy megerősödés, egy fejlődés irányába mutat, akkor azt gondolom, hogy ezekkel valahogy találkoznunk kell, mint saját magunk számára, adódó feladatként, olyanként, ami mások számára üzenetet kell, vagy kellene, hogy hordozzon, és ezekért harcolnunk kell. Tehát ezt próbáltam szétszedni, és összerakni valahogyan egy egységes rendszerbe. Amikor néztem a mai napot, azt gondolom, hogy ez abból a szempontból is, hogyha szabad ilyen feladatot adni, vagy megkínálni benneteket ezzel, hogy szerintem a szekciók mindegyike alkalmas arra, hogy a szakmánk megerősítésének, autonómiája kialakításának, megerősítésének terepéül, párbeszéd helyszínül tudjanak szolgálni. Szerintem, ami a megerősítéshez kell, ez egy autonómia és elismerés a szakmának, ezt most már tudom, hogy sokszor mondtam. Azt húznám alá, ami talán úgy, hogy nem csak országosan, helyben is. Helyben is. Neked is dolgod van ebben, nekem is dolgom van ebben. Partnerség a társterületektől, beszéltem már róla, gondold ezt végig, hogy vajon, mert van kapcsolódás, pontosan tudjuk, hogy van. De ez vajon ez mellé rendelte? Te tudsz-e megrendelést adni? És szükséges ez bizalom a nyilvánosságtól, ami megint csak már nem annyira magától értetődő, mint amennyire szeretnénk, hogy az legyen, attól tartok. Igen, ezzel készültem mára. Még volt a szociálpolitikus nem bírt belőlem eltűnni, ez egy bónuszábra, nem kell vele foglalkoznotok. Ez annyi, mert hogy ugye egy csomó feladatot adtam, de ez azt próbálja megnézni, megmutatni, ilyen laza levezetésként, hogy a statisztikákban mit mutat az elmúlt 20 év
a Magyarország és a környező országok néhánya, illetve az OECD, ez nem egy EU-s adattábla, hanem az OECD-re vonatkozik, a jóléti közkiadások alakulásáról, hogy hogyan vannak ezek, és akkor erről, itt látjátok a táblázaton, hogy az adott évben megtermelt GDP-nek hány százalékát fordította a mindenkori állam jóléti kiadásokra, de figyeljetek, ugye ez a jóléti, ez nem a szociális kiadás. A jóléti kiadásban benne van a szociális kiadás, de benne vannak a társadalombiztosítási ellátások is, adókedvezmények is. És ugye ebből azt látjátok, hogy tényleg fájó volt ezt nézni, hogy a 2004 és 24 volt a legutolsó elérhető adat a honlapon. Magyarország volt az egyetlen egyébként, ahol ezen az időtávon csökkent méghozzá jelentősen a jóléti kiadásokra fordított GDP arány. Tehát nyilván a GDP változik, összességében nőtt az évtizedek során, de hogy ennek hány százaléka az, amelyet jólétre fordított közkiadásokról. Tehát ezek nem a magánkiadások, ezek a közkiadások. És ugye a narancssárga vastag vonal az, ami a magyarországi helyzetet mutatja. Talán igen, a V4-ek közül mondjuk egy Csehország, vagy Lengyelországgal különösen érdekes az összehasonlítás, ahol nem mondhatni azt, tehát ugyanazok a külső körülmények, és itt tovább értek bennünket, mint mindannyiukat itt a térségben, és hogy hogyan alakult. Egyébként a megugrás itt 2020 környékén az nyilván a Covid és annak mondjuk így a kiadás növekedés, vagy a GDP növekedés, vagy csökkenéshez képest a nem csökkenthető tételek. És akkor ilyen pimasz módon még számoltam itt egy olyan forgatókönyvet, hogy mennyivel több pénz lenne a 24-es GDP-ből, akkor a jólétre fordítva, hogyha ugyanannyi százalékban fordítanánk ezekre, mint ahogy a korábbi években, akár 2004-ben, 2009-ben, 2015-ben vagy 2020-ban itt látjátok. Ezek ugye milliárdok, tehát például ha 2004-hez képest nézem, akkor Magyarország 21,1%-át költötte erre. Ha most is 21,1%-át költeni a mostani, a 2024-es GDP-nek, akkor mondjuk 2500 milliárd forinttal lenne több jóléti kiadásokra. És akkor ezt számolgattam végig. Köszönöm nektek! Köszönjük szépen! Hát egy mondtad, hogy könnyű helyzetben vagy, mert nem vagy pénzügyminiszter, de te legalább tudod, hogy mi az a nyugdíjminimum. Ez csak egy ilyen megjegyzés. És annyit költői kérdés, hogy az utóbbi 10-15 évben vajon hány kolléga volt a minisztériumban, vagy akár államtitkárságon, hogy olyan párbeszédet folytasson az ottani vezetőkkel, hogy valami eredménye is legyen, és nem csak egy ilyen álságos, hogy jól megkérdezünk valakit, mint mondjuk annak idején, még emlékszem arra, hogy a Gáspár Karcsival leültünk, Szabó Jani szegény, meg bent voltunk, amikor a költségvetését kidolgoztuk, hogy vajon hogyan kellene az intézményeknek ezt országosan végigvinni. Ez csak egy költői kérdés.